Most zajlik egy ritka halfaj, a tiszai ingola ívása. László azokat a szakaszokat járja be, ahol intenzív ívás várható. És egy másodperc csak ide ránézek a vízre, hogy ez is egy durvább kavicsos szakasz, de ott ívik az ingola. A mélyebb mederkottyanok és a meggyorsuló vízű surrantóknak a határán, ahol még nem elég gyors a víz, meg még nem túl mély, ugye ilyen helyeken ívnak ezek az állatok. Ebben a vízrendszerben él a hazai ingola állomány 95%-a. A régebben erdélyi vagy még korábban kárpáti ingolának nevezett hal a Tisza vízrendszerében alakult ki. Napjainkban ritkán fordul elő és fokozottan védett. A víz tisztaságára rendkívül érzékeny. Vigyázzok, hogy nehogy rálépjek esetleg néhány példányra. Ha az ingolák jól érzik magukat és a számuk gyarapszik, az egy egyértelmű visszajelzés arról, hogy a patak és környezete is egyre jobb állapotban van. Természetben minden szeletke fontos, minden elem. Ha megbomlik az egyik elem abba a láncolatba, bármi megbomlik, az beláthatatlan következményekkel járhat. És ezt ugye sokan nem fogják föl. A kristálytiszta hegyi patakok mellett az Alföld vizes élőhelyei sok feladatot adnak a természetvédelmi őröknek. Csaba egy speciális nádvágó vízijárművet használ, hogy az élőhelyet változatosabbá tegye. A Kolontóban ilyen vízszint mellett teljesen zárt nádatok alakulnak ki, és ahhoz, hogy ilyen mikronyílt vizek legyenek, ami például cigányrécének, vagy például a lápipócnak, vagy réticsiknak jó élőhely, azokat csak mesterségesen tudjuk létrehozni, és májusban, amikor már a nád kellőképpen fölnőtt, akkor kell levágni, és majd vissza fog szorulni, és felnyílik, de kisebb nyílt vizek fognak kialakulni. A természetvédelmi szakemberek együtt dolgoznak más kutatókkal, közösen végzik el a rendszeres állapotfelméréseket. A legnagyobb értéke tulajdonképpen itt azt képviseli, hogy egy nagyon stabil lápipóc állomány él itt a területen. Több tízezeres állomány, és ameddig stabilan tudjuk tartani a Kolontónak a vizét, ez az állomány itt hosszú távon is fennmaradhat. A lápipóc elég különleges halfaj. Ma már csak néhány helyen szigetszerű állományokban található meg hazánkban. 4-5 évig él, fő tápláléka a szúnyoglárvák és más vízirovarok. Egyre jobban kiszorítják a betelepülő fajok, mint például a naphal. Sajnos ez is naphal. Az a cél a természetvédelem számára, hogy a legváltozatosabb élőhely struktúra kerüljön kialakításra, és ez hozza létre a legnagyobb diverzitást. Az őrszolgálat feladatai közé tartozik a vízitúrázók ellenőrzése, főleg a zártabb területeken, ilyen a Bodrogzug is. Szevasztok! A természetvédelmi őrök fokozottabban figyelnek a vízitúrázókra, hogy időben észrevegyék és figyelmeztessék azokat, akik nem tartják be a védett területeken érvényes szabályokat. Orvhalászathoz riasztják az őrszolgálat munkatársait. Az őrszolgálati munkának ez is része, elkapni az orvhalászokat. Nincs engedélyük se, meg erre pláne nincs. Se csónakra, se horgászatra, semmire. Hibátlan. Ez ma volt itt volt. Aki ezt működteti, a feltételezések szerint, ez semmiféle halászati ellenőri jogosítványa nincsen, és ilyet nem csinálhat. Megyünk be a helyszínre, kint vannak a csávók, szóltak, hogy kint vannak a vízen, úgyhogy mi megyünk be, de itt tudni nem jönnek, csak találunk. Ki tudja, mikor jönnek érte vissza. Sándor figyeli az érintett területet. Az őrszolgálat együttműködik a halőrökkel és a rendőrséggel. Az akció sikeresen zárult, a rapsicokat sikerült lefülelni. Jártál már ilyen szabba? Ne akard kihúzni a lábad, ha megtorulsz. Türelemmel, lassan és segítünk. A mostani lehalászás célja elsőlegesen az, hogy ez a tórendszer és azoknak a műtárgyai már teljesen elöregedtek, használhatatlanná váltak, nagyon kockázatos volt már az üzemeltetése ennek a területnek, és a műtárgyak felújítása fog következni itt a lehalászás után. Azért nagyon fontos, hogy ez a tó és a tórendszer éppen maradjon, mert nem csak a vízhez kötődő fajok nagyon fontosak itt, hanem sok száz, sok ezer hektár erdő léte függ ettől a víztől. Hogyha valamilyen oknál fogva kevesebb vizet tudunk tartani itt a tavakban, akkor a környező lápok is mind kiszáradnak, lecsökkennek. A többiek jönnek válogatni. A halak fajta és méret szerint kerülnek szétválogatásra. A piacon eladható halakat a Nemzeti Park értékesíti.
Az inváziós és apró halakat madár és vidra menhelyekre viszik tápláléknak. Az értékes tenyészhalakat egy másik tóba helyezik el. Most az utóbbi időben elsősorban a vizes élőhelyek kezelésével és ezeknek a fejlesztésével foglalkozunk. Nagyon sok vagyongazdálkodást végzünk ott a tájegységben. Ez is nagyon színes erdők, állatok, gyepek, halastavak nagy részét képezik a feladatainknak. Itt a tavak környezetében a vízviszonyok olyanok maradtak, amilyen 100 évvel ezelőtt lehettek. Ennek megőrzése fontos. Ezt a természetes életközösséget megpróbálják megőrizni és fejleszteni, hogy minél több védett és veszélyeztetett fajnak tudjanak menedéket biztosítani. Zoltán május végén és június elején nagyon sokat van a vizen. Ilyenkor indul el a tiszavirágzás. Ilyenkor az őrszolgálat fokozott figyelmet fordít a horgászok ellenőrzésére, hiszen köztudott, hogy a halak kedvenc tápláléka a kérész. Ezekben a napokban a horgászok nagyobb mennyiségben szokták illegálisan gyűjteni. Még a 18. században és azt megelőzően Európa legtöbb folyójában jelen volt. Gyakorlatilag teljesen eltűnt, és ez a szennyezéseknek tudható be. Kiemelkedő érték, hogy egyáltalán a Tiszán és a vízrendszerén még egy stabil állománya van ennek a fajnak. Nem tudjuk annak az okát, hogy most az elmúlt 3 évben mi miatt volt csak ilyen néhány százezres, nem pedig az a több milliós, ami korábbi években is jellemző volt. A rajzás alkonyat előtt kezdődik, a hímek a víz fölött repülve keresik a nőstényeket. A tiszavirág nagyon fontos eleme a folyó ökológiai rendszerének. A lárvák a partfalban U-alakú járatokban élnek. A tiszavirág jó indikátorfaj, jól jelzi a folyó szennyezettségét. Szerencsére a Tiszában még milliós példányszámokat találunk. A kifejlett rovaroknak a szaporodás mellett is nagyon fontos szerepük van. Hatalmas fehérjeforrást nyújtanak. Nem csak a halak, hanem más gerincesek, legfőképpen madarak táplálkoznak velük. Ez is mutatja, hogy nem mutatóba kell megőrizni a rovart, hiszen a rajzás tömegessége az, ami a stabil alapja a faj hosszú távú megőrzésének. A tiszavirágzással kapcsolatos feladatok rávilágítanak arra, hogy egy rovarfaj védelmén keresztül egy egész élőhely életközösségére lehetnek hatással az elhivatott természetvédelmi őrök. Akcióban a természetőrzői. Csónakon a vizek világáért. Nézd meg a teljes filmet. Kattints a természetre.